Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt miniszter úr! Talán miniszter úr is biztosan tudja, hogy nehéz idők járnak mostanság azokra, akik szeretnének társadalmi célú tevékenységeikhez uniós forrásokat találni. A problémák már a pályázati feltételeknél kezdődnek. Az EFOP 1-2-2-15 ifjúsági programok támogatása kiírásnál előírták, hogy a szervezetnek két egymás követő évben nem lehet negatív a mérlege. Ez számos szervezet éppen az előző finanszírozási ciklus késedelmes kifizetései miatt nem tudta teljesíteni, vagyis kizárták őket a pályázatból. Elképesztő, amikor a hivatal saját hibája miatt bünteti a pályázókat. A következő probléma a határidők módosítása. A KEHOP 5-4-1 szemléletformálási programoknál a beadási határidőt 4-szer módosították, mindig a beadás előtt 2-4 nappal, végül 5-5-szörre a forrásokat is szűkítették. Mindez lehetetlené tette a pályázók munkájának tervezhetőségét. Talán nem meglepő, ha a célcsoportnak az jut eszébe, ezek szórakoznak velük. A tartalmi módosítások is gyakoriak. A TOP 1-2-1-15 társadalmi és környezeti szempontból fenntartható turizmusfejlesztés pályázatot is 4-szer módosították másfél hónap alatt, 2 alkalommal 30-nál is több ponton. Az utolsó módosítás 1 nappal a beadási határidő előtt volt. De hasonlóképp járt az EFOP 1-2-1-15 kódszámú védőháló a családokért kiírás is, és még számos példát említhetnék. Sajnos a változtatásoknak nincs korlátja. A pályázat kiírója ezügyben teljhatalommal rendelkezik, hiszen kormányrendelet biztosítja a változtatás jogát, vagyis jogszabály garantálja a szabálytalanságot. Ezután következik a pályázat elbírálása, ami szinte korlátlanul ki lehet tolni. Miközben a pályázók részéről minden kis hibát, percnyi csúszást keményen megtorolnak, a hivatal hibáinak, csúszásainak, kárt okozó magatartásának semmi következménye. A kicsi pályázóknak nincsenek erőforrásaik a töménytelen adminisztráció ellátására és a plusz kockázatok viselésére. Sokszor nekik többet kellene áldozni egy-egy bizonytalan kimenetelű pályázatra, mint amennyi forrást remélhetnek attól, pedig munkájuk, küldetésük függhet ettől. Mindebben nem a kiírók, a pályáztató munkatársak a hibásak. A kormányzat az, amelyik nem csökkenti a bonyolultságot, és nem biztosít egyenletesen kiszámítható forrásokat. Nem tartja be a saját határidejét, vállalásait. Tiszta augiász istálója. Kárt okoz a pályázóknak, akár tönkre is téve őket. Ez a felelőtlen tevékenység, miniszter úr, nem folyhat így tovább. Ha nem tudják az állandó változtatásokat megszüntetni, álljanak legalább jót az általuk okozott károkért. Várom meg tisztelő válaszát. Megadom miniszter úrnak a szót a válaszadásra. Parancsoljon. Elnök úr, tisztelt országgyűlés, köszönöm szépen a kérdését tisztelt képviselőtársamnak, és azzal kezdem, hogy a felvetett problémák és nehézségek megvitatására remélem alkalmat találunk, amikor a korábbi vitanaphoz hasonlóan ígéretünkhöz híven most is vitanapot kezdeményezünk a kormány nevében a 2014-20 között felhasználható Európai Uniós források sorsát, illetve a felhasználás rendjét illetően. Az LMP frakció felvetésére én egy negyedéves jelentést készítettem, amelyet minden parlamenti képviselőtársamnak szándékaim szerint eljuttattam, amelyben részletesen beszámolunk a pénzügyi helyzetről és a kötelezettségvállalások állásáról. Szeretném jelenteni először is az országgyűlésnek, hogy Magyarország számára 2014 és 20 között 8900 milliárd forint áll rendelkezésre. Egy év alatt a korábbi 3,5 éves 60%-kal szemben, tehát korábban 3,5 év alatt 60%-nyi pályázatot írtunk ki, egy év alatt kiírtuk a 8900 milliárd forintnak a 71%-át pályázatra, a 8900 milliárd forint 71%-a hozzáférhető, sőt 3500 milliárd forintos kötelezettségvállalás is történt. 2017. március végéig a teljes keret hozzáférhető minden magyar pályázó számára. Korábban hosszú évekig húzódott a pályázatok kiírása. Szégyen szemre Magyarország még 2015. decemberében is írt ki pályázatokat, a 2007-es pályázati ciklus megnyitása után majdnem 10 esztendővel. Most ez még egyszer nem fordulhat elő, ezért a kormánynak és az országgyűlésnek közös célja, hogy minél hamarabb a fejlesztési kereteket megnyissa. Tehát először is van egy időnyomás arra, hogy minél hamarabb hozzáférhetővé váljon a pénz, mindannyiunknak ez az érdeke.
hogy Európában nagy vita zajlik a kohéziós pénzek sorsáról, minél lassabban és minél nehezebben hívjuk le ezeket a pénzeket, annál nagyobb veszélyben vannak azok részéről, akik nettó befizetőként számon kérik ezeknek a pénzeknek a felhasználását, és megpróbálják bebizonyítani, hogy ezeknek a közös pénzügyi alapoknak nincs értelme és szüksége. Tehát a kormány az Európai Bizottságtól folyamatosan nyomás alatt van a gyors kiírás érdekében. Ma a V4 közül az elsők vagyunk, 20%-kal több pénzt írtunk ki, mint amennyit a mögöttünk járó Csehország tette. Változtattunk azon is, hogy hogyan kerüljön összeállításra a pályázati fölhívás. Én megértem, akceptálom, és az észrevételek nagy részét el is tudom fogadni, amit képviselőtársam mond, de szeretném fölhívni arra a figyelmét, hogy külön gondot fordítunk arra, hogy a pályázati fölhívások előtt széleskörű társadalmi egyeztetés legyen, sőt, 30 napon keresztül a pályázat megjelenése után mindenki megnézheti a pályázatot, és hozzá is férhet ehhez. Kiiktattuk a pályázatírókat ebből a rendszerből, nincs semmi olyan plusz előny, amit egy pályázatíró biztosítani tud, legyen szó akár civil szervezetről, önkormányzatról vagy gazdasági vállalkozásról. Szeretném arra is fölhívni a figyelmét, hogy megszüntettük a korábban átláthatatlan pályázatértékelési rendszert, majd teljesen transzparens pályázatértékelési rendszer van. 2300 állami tisztviselő értékeli a pályázatokat olyan kiválasztási rendszerben, amely teljesen követhető és felelősség vállalására van lehetőség a pályázatok elbírálása és értékelése alapján. Ezeket azért mondtam el, képviselőtársam, mert szeretném, ha érzékelni, hogy a kormány mindent megtesz annak érdekében, hogy minél hamarabb megnyissa a forrásokat, minél nagyobb társadalmi konszenzus legyen a pályázati kiírások tartalmát illetően, és igen, utána is módosítunk még, mert azt szeretnénk, hogyha nem ragadnának bent pénzek az utolsó időszakra, ne lennének felhasználatlanul források, hanem minél hamarabb jussanak el a civilekhez, az önkormányzatokhoz és a vállalkozásokhoz is azok a források, amelyek Magyarország számára meg vannak nyitva. Ezért van negyedéves egyeztetési mechanizmus az Ipari Kereskedelmi Kamarával, ezért vannak társadalmi egyeztető bizottságok a pályázati fölhívások előtt, ezért van folyamatos konzultáció az önkormányzati szövetségekkel, például a területi operatív program pályázati kiírásait illetően. Ezek után is lesznek módosítások, még a pályázat megjelenése után is, mert az a célunk, hogy minden pénz eljusson a kedvezményezettekhez, az Európai Unió által diktált bürokratikus feltételek ellenére is. Kérdezem frakciótól, hogy elfogadja a miniszter úr válaszát? Nem tudom elfogadni miniszter úrnak a válaszát. Valószínűleg miniszter úr azért nem elég jól figyelt arra, amit mondtam. A kisebb szervezeteknek nem az a fő problémája, hogy nincsenek kinyitva a pályázatok, hanem az a probléma, hogy napról napra mindenféle vonatkozásban változtatják, kiszámíthatatlanná teszik, gyakorlatilag a kisebb szervezeteket kizárják ebből a lehetőségből. Én azt tudom mondani miniszter úrnak, azt tapasztaltam meg, hogy a rendszerváltás után a magyarországi környezet természetvédő zöld mozgalom európai szinten is a lehető legjobban szervezett és legjobban működő mozgalom volt. Mára gyakorlatilag ez a mozgalom bedőlt, köszönhetően annak, hogy nincsenek hazai források, és igazából nincs lehetőségük arra, hogy Európai Uniós forrásokhoz hozzájussanak. És az nem válasz arra, amit a miniszter úr mondott, hogy minden pénzt ki akarnak nyomni. Ha ez valóban így történik, és nem megfelelően előkészítettem, akkor nem csak a kicsik, de a nagyok sem fognak hozzáférni. Köszönöm. Képviselőasszony, nem fogadta el a választ, kérdezem a tisztelt házat, elfogadják a miniszter úr válaszát, kérem szavazzanak. A ház 111 igen szavazattal, 28 nem ellenében tartózkodás nélkül a választ elfogadta.